péntek este természetesen összezárva Hajdú Péterrel, az új évad is dübörög, úgyhogy már nézettségi csúcsokat döntött valamelyik adás, és ez remélem ma is így lesz. Most magassági rekordot. Mert Rákóczi Feri lesz a vendég, aki belenézünk az adásba, belekukkolunk az adásba, és aztán itt leszünk, Péter. Holnapot kívánok! Ha neked nincs szakállad, ugye? Úgy mertek reggel, amikor valaki eszi a kis briós meg a kávét, pisik akiről beszélni. Mert mindennyiünk életében benne van, basszus. Igen, benne van, de ez azt gondolom, csak az ember szóval. Ott tavula. Várjál! Egy kilapolt szegény kerék. Menjen el a bukott szamár gyereke Spanyolországban narancsot szedni. Miért nem menne, ha az az álma? Az legyen az álma, hogy legyen sikeres. Ez a te álmod, ember. Én most megyek ki innen. Most hol megyek? Én hazamegyek. De mi bajod van? Összezárva, ma este a Live TV-n. Jó reggelt, Péter. Jó reggelt. Ölelünk szeretettel. Hát igen, igen, de hogy itt adatokat közöltél velünk, hogy mekkora átment a Járai is. Nagyon. Műsor, hogy... Járai volt eddig a 4 évad alatt a legnézettebb. Ez érdekes. Hova tovább? Akkor. Majd most rá. Nyilván van előre, de nyilván nagyon fontos, épp ebből a szemben nagyon lényeges, hogy mit tartalmaz a promó, tehát a felvezető. A promó, mert nyilván a téma. Igen. Tehát, hogy nem csak azt számít, hogy odajön egy A-kategóriás szupersztár, és semmit nem mond, az nem olyan erős, mint hogyha valaki gyakorlatilag az egész életét elintárja. Most lebékategóriáztad a Járait. Nem. Azt ugye tudod. De nem, hát... Hagyjad már ezt, most már nem jössz ki, most már megmondtam. Én vagyok a hülye, hogy bejöttem közétek. Na, a lényeg, hogy igazából nem a Járai Mátétól vártuk azt, hogy a legnézettebb adást produkálja, hanem például Rubin Trékától, aki minden nézettségi rekordot megdöntött, például annak idén a TV2-n Friderikusznál, de nem, Járai Máté oda tette magát kőkeményen. Jó, hát én nagyon meg is kedveltem a Mátét az őszintessége okán. Tehát nálam nagyon fontos, hogy valaki őszinte. Benned nagyon sokat változik a kép, amikor összekerülsz ezekkel a figurákkal? Mert az... Nagyon. Szóval konfliktusos félc, azért a Pityinger Lászlótól kezdve volt már egy pár olyan figura, akinek a közmegítélése, még akkor is, hogyha bemegy mondjuk egy ilyen műsorba, és megnyílik, és látunk egy emberi oldalt, azért rá van rakódva elég olyan réteg, hogy nem feltétlenül fordul 180 fokot. Benned nagyon megváltozik a kép ilyenkor? Sokszor igen. És igazából egyetlen egy ember volt, ugye 40 adást vettünk fel, ez a 4. évad, akit kedveltem, nem mondom meg, hogy ki kedveltem, és gyakorlatilag abban a 10 órában megutáltam. Összetört a kép benned? A végére. Ezt most nem is beszélek vele azóta. Ezt most nem tetted meg, hogy nem mondod meg. 39 embert viszont, akivel egyáltalán nem voltam jobban, sőt, a Dobman engem kifejezetten utált. Annyira utált, hogy volt olyan, hogy nem is köszöntünk egymásnak, volt olyan időszak az életünkben. És jóba lettünk. Jó, de most fontos, ő maga... Előzetesen most, hogy ismert, egyáltalán legyen valamilyen kapcsolatod vele, vagy neked könnyebbség az, hogyha mondjuk egy olyan valaki érkezik, aki számodra is egy picit még ismeretlen terep, tehát hogy ott fogsz igazán vele először úgy megismerkedni. Szerintem jobb, hogyha nem ismerem. Mert? Mert ha például Tornocz Anita is lesz ebben a szériában, én ettől a felvételtől féltem a legjobban, hogy nehogy belterjes legyen, nehogy ahogy az életben egymást osszuk, az is jó lett volna, vagy nehogy túl disztingváljuk a dolgot. Értem, de hogy nem egy élő műsor, tehát hogyha valami olyat kérdezel, akkor azt ki lehet vágni, nem? Igen, de az már nem ugyanaz. Tehát, hogy jó, akkor figyelj már, ez ne legyen már benne, mert ugye ez nem volt ilyen az Anitánál, tehát kellemesen csalódtam, de azt gondolom, hogy az nem olyan jó, hogyha jóban vagyunk. Például itt van a junioros adás, csak a végére oldódott fel. Egyébként végig mórikálta magát, mert hogy ismerjük egymást, próbálunk távolságot tartani, igen. És az Anitánál ugyanez volt, hogy csak a végére oldódott fel. Volt már, ki kellett valami olyat vágni, amit akár te, akár az alany azt érezte, hogy ezt most még nem állok készen visszanézni. Egy olyan volt, ahol kivágtuk, de sajnos, megírta az újság, mert hogy korábban
pár évvel korábban azzal haknizott az illető, és nem tudtuk megállítani, mert adásban nem volt, mert a neccesnek éreztük, de megírták, és ebből aztán lett egy botrány. Na jó, itt van, ami drága Rákóczi Ferenc. Ő melyik kategória volt, aki számodra picit ismeretlen terep? Vagy? Abszolút ismeretlen. Azt hittem, azt kérdezett, hogy A vagy B. Rákóczi Ferenc, életemben, nem tudom, ötször beszélgettünk, alig ismertük egymást. Én egyébként kedvelem, vagy kedveltem, tehát pozitív percepcióim voltak vele kapcsolatban. Kedveltem, már megint vele. Megkedveltük egymást a végén. Ez az új év. Ferivel kicsit feszengve kezdtünk. De itt már fel vagy. De itt már, és amikor legyöntezte a lábamat, képzeld el, mert elbuktam egy feladatot, és annyira finoman csinált, hogy így megsimogatta, letépte a gyöntet. De jó, elképesztően nagy arc. Tehát komolyan, hogy reggel miért nem ilyen jó fej. Na, a lényeg az, nagyon jó fej. Én nagyon megkedveltem. De azért volt benne, hát legalábbis érezhető, hogy lesz benne valamilyen kis feszkó, ugye a gyerek kérdés, a gyerek nevelés kérdése. Ott majdnem hazament, igen. És nagyon nem értek vele egyet. Tehát nem lehet azt csinálni, mit ő. Tehát, hogy... De mi volt a vita alap? Hogy ő nem szól abba bele, hogy a gyerekem mit csinál. Tehát én mondtam, hogy én azt kérem a gyerekeimtől, azt csinálnak, amit akarnak, de legyen diplomájuk. Ez az egy elvárásom van, és szerintem az édesanyjuknak is. És azt mondja, hogy ez milyen elvárás? Milyen? Ha szakmunkás, akkor nem jó. És akkor ebbe belementünk, mert nem azon múlik, hogy ki tanul, meg ki nem, de nem lehet ilyen mintát mutatni a gyereknek. Tehát, hogy igen, én azt gondolom, az én gyerekemnek legyen mind a háromnak két nyelvvizsgája, meg egy diplomája, és hogyha ezek után ő kőműves akar lenni, és minden tiszteletem a kőműveseké legyen, világos. De én azt hozzam ki belőlük, és azt mondja, hogy de ez a te elképzelésed, ez a te álmod, a te gondolatodban megfogant siker, nem. Én azt gondolom, hogy ez alap. Utólag viszont a gyerek ezt mindenképpen megköszöni. Mindegy, nyilván, hogyha még eleinte nem is ezen az úton akar adni, utólag persze nyilvánvalóan ezt az utat választaná ő is, amit egyébként... Mert azt mondta, az ő gyereke kimegy Hollandiába a pizzafutárnak, akkor menjen ki. Én már mondtam, hogy ne menjen ki, tanuljon, diplomázol le, utána menjen ki. És nem úgy van inkább, hogy a szülői példát úgy is veszik, vagy ragad a gyerekre? Lehet. Ez mert azért jó. A Feri a saját életével mutat valamit, ami lehet, hogy azt gondolja, hogy talán viszik tovább a kölkök. Ha? Az az érdekes a Feriben, hogy ő majd elmondja, hogy milyen szülői minta van előtte. Nekem egyébként édesanyám volt szigorú, nem is igazán van apaképem, ez sokszor problémát jelent az én életemben, de Feriről én azt gondoltam, hogy egy eminens, hogy ő mindig mindenben a legmegfontoltabb, miközben csempész volt. Tehát elmondja az adásban, hogy fiatal korában csempészett. És mi lett belőle? Én azt gondolom, hogy az egyik legkorrektebb ember, akit ismerek. Szóval baromi érdekes. Azért nagyon érdekes, hogy végül is nagyjából lehet sejteni, milyen témákat fogtok érinteni bizonyos vendégeknél, de mégis mindenkiből ki tudsz valami olyasmit is húzni, amit azért valójában még nagyon nem mondott. Tehát Járai Mátéknál is gondoljuk, ott azt hittük, már nyitott könyv, hát már mindent tudunk a szexuális életéről lényegében. Ez volt a legnagyobb témája az elmúlt időszakban, amit megismertük, és mégis ki tudtál hozni belőle egy olyan dolgot. Ez számodra is meglepetés volt akkor, előzetesen nincsenek beszélgetések köztetek ugye a vendégekkel. Nem, nem is hát csak ott a felvétel. És szerkesztő sincs, aki egy előbb beszélgetést csinál? De van, de nem volt benne. Nem volt benne. Annyi volt, hogy mindig vannak értekezletek, és akkor azt mondta a főszerkesztő, hogy próbált kiszedni belőle. Ennyi volt. És tudod, mi volt, hogy van egy füles, tehát azért, mert azért 10 órát egy bármi történet. És nektek is van, mindenkinek van. És soha nem mondanak semmit. És amikor ezt kimondta a Máté, akkor azt mondták a fülembe, hogy azt a... Tehát, hogy mindenkit megdöbbent. Mindenki tudta, hogy igen. Hogy ez... De egyébként ő magát szerinted meglepte saját maga? Mert azért vannak olyan helyzetek, amikor az ember elfelejt, egy kamera van, ugye tudjuk, hogy a valóságsók arra... Szerintem a Mátére készül. Így van, én is azt gondolom, Máté hogy... Máté tudta, hogy ez az a terep, ahol ezt akartam. Én ugye veled értek egyet, én azt gondolom,
hogy arra készült, hogy ezt itt elmondja. Hmm. Hát így van, tudta, hogy ennek lesz egy utolja. Tehát, hogy ez nem egy, miközben a Frisbee-ben pár hónappal korábban, amikor rákérdeztem, konkrétan letagadta. Jó, de akkor nem egyedül volt, akkor a Kirával volt. Igen, értem, de az nem az a terep. Tehát, hogy egy 20 perces interjú, az nem ugyanaz, mint összezárva lenni egy napot. Igen, hát ez erre vonatkozott. És abból az egy napból azért 10 óra kőkemény, mert hát ugye alszunk. Tehát az azt jelenti, hogy 10 órán keresztül tök intenzív vagy, és nyilván nem az elején mondtál, de ő tudta, hogy el fogja mondani. De ez nem semmi baj egyébként. Nem, szerintem is. Szerintem is készült rá, ez egy jó fórum, meg tudta magyarázni, tudta, hogy az akkor úgy is marad benne. Neked, mint műsorkészítőnek hozott ez valami olyan változást a fejedben, hogy máshogy kezdesz alanyt keresni? Ez is jó kérdés, igen, abszolút. És most itt nem AB kategorizálok még mielőtt megint csak ezt a magas labdát leütnétek, hanem most nem mondom azt, hogy egy civil embernek, de igenis egy civil embernek is lehet egy olyan sztoria, ami akár nézettségi rekord lehet, de nem elsősorban az a cél, nyilvánvaló nézettségi rekord legyen, és akkor övön alul lehet ütni. De azt gondolom, hogy mivel tévéműsort készítünk, fontos, hogy olyan vendégek legyenek, és olyan témák legyenek, ami az embereket érdekli. És itt egy mérce van a nézettség. Biztos, hogy meg is találod ezeket a vendégeket, hiszen nyilvánvalóan folytatódik majd ez a széria, de ma este 10 órakor, tehát Rákóczi Feri költözik be Hajdú Péterhez összezárva, úgyhogy köszönjük szépen, Petikém, itt voltál velünk. Köszönjük szépen. Téged, és hát köszönjük. A gyereket is szeretnénk most már látni. Gyere, Eszter, úgyhogy majd valahogy hozzátok be. Behozzuk. Jó.